Sziasztok, kokik! Gyertek, folytassuk ezt a csodát. Csodagémet. Így. Pillanat. Még gyorsan. Az ilyen. Meg egy. Olyan. Tik. Twitch. OBS. Megy minden. Minden faszán. Na. Így. Off-kamerába visszamásztam egy csomó helyre. És most már lassan mehetnék tovább a főküldivel, csak most hirtelen nem tudom merre kell menni. Bár lehet, hogy pont erre. Se. Aha, pont erre. Vagy legalábbis én arra tippelnék. Erre van a kuti. Muszáj volt belém lőröd? Pusztulat. Visszajöttem a citybe. Zúzni. Felszettem egy csomó ilyen secret szart, úgyhogy alapvetően jók vagyunk. Én szerintem továbbra is Affliction az nem érdekes. Az Engineering 20-asával növeli az armoromat. Mi van? Az igen. Jó, na szóval. Adjunk még 8 damage-et. Vagy inkább... Ez is már csak 8 életet ad. Nem 10, nem 20-at. Inkább armorozzunk, szerintem. Elemental Alchemy. Úgyni. Már 18 000-be kerül a szintlépés. Szóval. Travel. Ide a lesz Invalidesre. Szia Jani! Palikas javastait. Na most, hogy itt vagyunk. Igen, erre voltam. De aztán nem tudtam tovább menni. Mert kellett a falbetörés. Úgyhogy így. Most már tudok menni tovább. De meg hagyd ezt abba, hogy kevés dolog van, ami meg tud állítani. 203. Ez igaz, 2 ütés. 2 ütés és meghal. Na, erre még nem jártam. Illetve megpróbáltam visszamenni az első pályára, de nem tudtam. És hát visszamentem, de elakadtam. Nem találtam, hogy hogyan lehet visszajutni a pálya elejére, ahol
falat kellett volna rugdosnom. Úgyhogy... erről ennyit. Jani, mondd már meg légy, hogy jó a játék hangja az enyémhez képest, így a mikrofon meg a game hangbalansz az rendben van-e. 831! Isten baszki. Az mit kapott? Jós, ugés, az jó, ha ugés. Annak örülök. Ez itt egy másik oldalról nyíló kapu. Inkább ne lőjél le engem. Bronz ingot. Hát nincs sem baj. Jorikákunk kellene. Cső. They perished in the line of duty. 500 méterre. Aha, ott van a Vokanson háza. No, proszę pa. I don't want to die. Not like this. Oh, no. I would have set fire to that monster factory long ago. Bourgeois. Volcanson's demonic forges. The Gehenna where you were smelted, just like all the murderers of your kind. Monsieur, I have no intention of harming you. I have come to put an end to the king's... If you're telling the truth, then go away. Monsieur... Au nom du ciel, put down your weapons. These poor people... There are still those who resist. They swore they would liberate the earth. What about the... A convoy, led. They came from the north. What do you fear will happen? I don't know. Laissez-moi à présent. You'll draw those creatures to us. Vokanson Townhouse. Eugène de Vokanson. Search the garden. Hát jó. Kukucs. Mit keressünk a kertben? Cast iron. I should keep looking. Ja, ez a note volt a... Meg kellett találni. Gondolom van még egy ilyen. De miért a kertbe keressem? Bemegyek a házba inkább. Hello! Vokanson. On some fun. Athénaïs, pour l'amour de Dieu, run and hide! What do you mean, Papa? Hurry, I beg you! The Count is at our door. He shall take us away! Good heavens! Don't worry about me.
Run, I say! Run! Where could she have escaped to? That hiding place in the Luxembourg Gardens. If I could find out where it was, I could track Athenais. Fire and Ice. Milyen fegyver az? Medium. Kis tör meg egy nagy kör. Egyszer nyom mind a kettőt. Hát jó van. Find the riders. Arra felé is van feladat. Akárhány méterre. Mellé küldi. Miért nem tudok oda átmenni? Nem dumálsz! Nem dumálsz! Hát... át kellene tudnom menni oda valahogy. Felugrani nem tudok. Ott a vizé, a lever a túloldalon. Érdekes. És megpróbálok körbe menni. Akkor mi lesz? Dead Tree, igen. Már akkor sem tudom, hogy ez mire jó. Figyelj már, én ott láttam benne egy ilyen kapaszkodót. Ott. Hadd meg oda senket beugrani. Akkor minek van ez az egész itt? Kurva gyanús. Ez az egész rész. Na jó, mindegy. Látszik, hogy erre nem megyünk. Legalábbis így biztos, hogy nem. És hogyha megpróbáljuk megkerülni ezt az egészet. 99 vialom van. Szép. Hallod? Miért nem vettem föl?
Modul ki ráadásul. Szia Zsolti! Aha. Van egy ilyen. Noble Speed, Cast Iron 2. Oké, csak loot volt. Duh! Wow. Kapsz a nyomba. Halálozzá el. Kutya! Kutya! Hallod? Stealth, akkor nem üt akkorát. Ez. Szaros kutyát. Hihető volt. Jó. Nézzük akkor ezt az irányt. Hopp. Blocked. Shut up, everyone! Someone's coming! Oh no, no! Another one of those evil machines! Do not fear. Ah! So you see. Have I ever death? Jó, te már nem beszélsz többet. Lehet, hogy mégis van erre valami? Hát én nem nagyon látok. Azaz. Na jó, akkor erre nincsen.
Hallod, miért nem fogod meg? Azt ott. Azért. Kapták! Te is kaptad. Fő. Összevert! Az a baj, hogy jó messze vagyok. De úgy nagyon, tehát olyan 360 méterre. Ráadásul ott voltam a Site of the Exchange-nél. Kérem vissza. Madame de Polignac. It's dreadful, Aegis. All is lost. How were you able to leave Saint-Cloud? Earlier, after you ventured out into the palace grounds, all of the machines that were guarding us set out after you. I seized the opportunity to go to the stables and jump into a horseless carriage.
What are you doing here, madame? The children, Aegis. Charlotte and the Dauphin. The Queen and the Marquis de Lafayette did everything they could do to save them from the King's madness. They spent days working out every detail of this operation with the greatest secrecy. The preparations for departure with our accomplices in the Queen's house. The children's escape, hidden inside this wagon. Our meeting here, in this very place. Then our depart. They would have been safe there with their... But you can see for yourself. Poor Monsieur Cléry. The poor soul gave his life to protect... Madame. Ja. Inspect Shite of Exchange. Úristen, mennyi minden van itt. És ez amúgy, mikor először erre jártam, nem volt. Ennyi. Megnyomtam és... Someone is missing. 1000 csiliárdot meginspektált. The rooster embroidered on it. A list of staging posts between Paris and Liège. Perhaps Madame de Polignac will know what this means. Na? Mondja de. Madame, the attackers all bear the same red cap. But it's the symbol worn by those who support. One of them had a map indicating all the staging posts from Liège. That rabble-ridden city is where the Duke and his miscreant. Over here, there are 4 dead horses, and the body of a third. 4 horses for 3 men. That means one assailant managed. It's beyond doubt. The Duke's men have taken the children. They're the ones behind this ambush, and they knew every detail of our plans. We were betrayed. But surely the ambush did not go exactly as planned. 3 of them lost their lives. That's true. If only we could catch the one who was able to escape. But now that I think about it, if they made it here, by the grace of God, they may already be on their... They are stationed at... Very well. As for you, you have taken it far... Jó, megkeresek mindenkit. Most el kéne mennem. Leginkább arra felé. Itt nem tudok átugrani, ugye? Nem tudok, mert itt láthatom, hogy fal van. És itt nincs tovább visszafelé? Kájú. Na jó van, most felhasználok egy olyat, amiből kevés van. És visszateleportálok a kocsihoz. Upgrades. Module slots. Ez maxos. Na jó. Akkor induljunk el arra. Az meg majd, hát nem tudom, hogy oda hogy jutok. Valahogy.
aztán a sidequestek miatt megfordultam. Hát az nem. Na jó, hát akkor kezdjük itt. Ez volt a townhouse, igen. Arra nem. Akkor kizárásos alapon erre fölfelé. Improved frost granát. Át. Monsieur Necker's townhouse. For you. Ott egy olyan. De inkább ezt nyissuk ki előbb. És ez... Ja, ez oda-vissza. Aha. Oké. Balra vagyunk a checkpoint úttól. Foglalkozok. Van egy gyanúm, hogy innen föntről lőnének. Suzanne, just a bit more. We're almost there.
Zebóra. Úgyhogy a Broken Face. Igen, arra mehetek. Engem most az zavar, hogy itt kiugrottam és nem néztem meg ott, hogy a ház felé mi van. Már biztos vissza lehet majd valahogy jönni. Úgyhogy most már, ha erre megyünk, akkor erre megyünk. Essence of Noble Spirit. Az első ellenség még nem borul el. És más is tudom. Akin egy oszlop van, az nem borul fel. Boss time. The Ottomans ravaged the church and slaughtered the faithful. Már nem igazán tetszik, hogy mindig úgy jutok el a boss time-hoz, hogy nincsen életidalom. Ja, hogy igen, ott az égisz. Lófasz, hopp, hello. Jó, érted, van 99 is élet. Na, érted? Érted, mi a gondom? Okay. They're back. It's going to be all right. This machine is alone and the door is barricaded. It won't hold. Did you see how easily those demons entered the church? Hello. Don't be afraid. Én nem olyan masíne vagyok. Where did... That's enough. Nézd meg, leesek. Egyrészt ide be lehet menni. Aha, és ez ugyanúgy oda visz. Aha, jó, oké. Viszont... Ide átjövünk. Akkor mi van? Jó van, megyünk bosszolni. Van 7 darab Improved Frost gránátom. Amire csak jó lesz. Na. Hol vagy? Itt? Itt vagy. Ó, egy ilyen... Persze, hogy frostos vagy.
már. Ködjenek a dolgok ellened. Ha? Na gyere ide. Ah! Grade 2 stun modulár. Miniboss time meghalt. It's going to give way! Run, Susan! It's too late! Fejfedő. Jó, hát ez... Oké. Megcsapódott a bosszunk. Mi ez? Activate Vestal! Mit lehet a butikban venni amúgy? 16 000. Adjuk el a dolgainkat. Majd csomó ilyen szarom megint biztos. Tessék. Kompassz. Petrification gránát van belőle 130 neki. Improved Petrification gránátja nincsen? Dehogy nincsen. Ha! Nem is kerül olyan sokba. De először szintet lépünk belőle. Még 20 armor jöhet. Ugye ebből 3000-ből vásárolok izét. Ilyen bénító gránátot. 7-et. Kösz. Van belőle 10 darab. Na! És akkor erre megyünk. Hát ez ügyes. Nem tudom, hogy ezt így hogy gondoltad, de azt... még egyszer nagyon jó. Nagyon jó. Hopp. Mit csinálsz? Nem. Mindenki megtöglik. Alchemical capsule. Capsulelare. Még 2 darab sima petrification gránát. És itt mi van bent?
biztos. Kérdés csak az, hogy van-e értelme, de... Én itt semmit sem látok, szerintem ez csak dísz. Igen, oda fel lehet lőni. Ide be lehet menni. Ó, az első nyitható szarom. Oda a kocsihoz. Most vagyunk a kocsival szembe. Szia Zoran! Noble Spirit. Grade 2 Lasting Affliction module. Igen. Van-e értelme levelingnek? Van. Van bizony. Hát nézd meg! Itt van ez a fegyver. Itt is lehet érezni, hidd el nekem. Itt van ez a fegyver például. Azt mondja 118 a damage, ugye? Ez a plusz 5-ös fegyvernek a sebzése, 118 az alap. Na már most az én sebzésem ezzel a fegyverrel 252. Több mint a duplája. Csak azért, mert van, tudom én, 16 powerem. És akkor erre még rájön az is, hogy Charged Heavy-t nyomok, ami még meg is van modulozva, és akkor ilyen, nem tudom, ilyen 7 és 800 között csapok a izével, a Charged Heavy attackommal. Úgyhogy igen, van értelme, hogyha SS a fegyvered, akkor van értelme izére adni. Egyébként, ha meg szar a scaling, akkor meg adja életre, meg armorra. Volt egy modul ki, az király. Agilitis fegyverre nyomod? És annak nem SS az agility scalingje? Erre kell jönni amúgy. Aha. Tökövet. Mindig megtalálom a jó irányt. Aztán közben nem is azt akarom. Hát figyelj, ha egyhitelni akarsz a mobokat, egyhitelni akarod a mobokat, akkor vegyél a kezedbe egy bókot. Csak ezt tudom mondani. Ja, de hogy mindenképpen erre kell mennem, mert ez meg egy shortcut volt vissza a kocsihoz. Értem. Hát akkor nincs más. Nincs más, csak ez. Hopp. Hallod, az előbb megfogtad. Hopp. Vagy. Cuccos! Még több cuccos! Noble Spirit 750 pénz. Cast Iron 2. Meg 745. Na! Felborít az gec. Cső. Ez víz. Ide nem menjek. Valami nem kerek. Ugorjak át a másik teraszra? Azt is lehet.
ide. Nem ez volt a megoldás. Ó, várjál! Oda viszont át tudok. Hopp. Wow! Az is biztos, hogy jó lesz. Majd játszunk azzal is, ha eljön az ideje. The debt was no longer sustainable, Your Majesty. Your mechanical revolution has changed the face of the kingdom, but the coffers are woefully empty. The debt, Monsieur Necker. This debt that you and your banking friends helped to create for your own benefit, and which is now forcing us to levy new taxes? Will my subjects be able to bear another tax? Yes, Your Majesty, as long as it is distributed fairly. The representatives of the nobility, the clergy, and the Third Estate must come to an agreement. That is why we have convened the Estates General. Tomorrow you are to preside over the opening ceremonies. Your Estates General. Nothing good can come of it. You have roused the spirit of rebellion. All I hear about are their damned cahiers de doléances. My rightful enjoyment is being challenged. The streets of Versailles are teeming with loudmouth fanatics with sacrilegious thoughts. Tell me, Monsieur le Ministre, have you purposely set this army of the unwashed against me? Your Majesty, I have always been your most faithful servant. Beware, Necker. Beware. I have a surprise in store for anyone who dares attack my throne. Nem hagyok ott semmit. Meg itt se. Boss time! Mi van a hátadon? Lightning! Szép nagy vagy. Menj innen! No hit! Nem volt no hit. Egyet meg kellett is, egy italt meg kellett innom. Mert a hülye robotjait kidobálta, miközben én gránátoztam még a legelején.
Az meghalt, mekkorákat kapott Suzanne, take my hand, please. Don't let them take me away. Milyen francot kapok most? Szerintem a körrel fogok valamit csinálni, valami ability-t. L1 plusz kör, L1 plusz kör. That is not my intention. I have come to rescue you. Rescue me? But what on earth are you? It is of no importance. What did you see and hear? I had frightful visions, and it was cold enough to curdle the blood. All the rage and anger. I was in it, and there was this commanding voice. Did I really hear it? Who are you, monsieur? Don't you know? I'm Jacques Necker. Meanwhile, I was, but this situation suggests that the king... What does he... My alleged connivance with the throne, most of all, for having been the first to ask to convene. How and when were you captured? When the machines attacked. To hide not far from there. In the end, we didn't stand a chance again. They overran the nave. Wantonly, my wife. My poor... As for me, what is the meaning? What will you do now? There is no future. I need to find a safe place. I will take you to the... Ja, ennyi. Rögtön oda is megyünk. Hát jó van. À la bonne heure, she's back. Aegis, what a joy and relief to see you again. Monsieur. Welcome to our stronghold. I'm sure that everyone here is aware of the great debt we all owe you. As you can see, the most exhausted among us are growing stronger. While the most determined are already planning our counterattack. I did not expect to see... 4 days ago, the representatives of the Third Estate, they swore not to separate until they'd established a constitution. But that was not the only oath we swore. All the honourable men who were at Versailles, representatives and patriots, secretly swore to meet here if they were You, Aegis, have allowed them to gather once again. Though unfortunately many are missing. Why did you choose to meet in this... It was my idea. Voyez-vous, I stay here whenever my obligations bring me to Paris. No other retreat inspires such peace and contemplation. Et puis, truth be told, this building has always felt like a fortress to me. Just look at how thick... For 2 whole days, the patriots in the quarter consolidated the outer walls to make it no automat has broken through our... Where are the monks, mon père? They are secluded and they're praying for the salvation. However, we bear no illusion. And we are without you, without your warrior strength, we have no chance. You are sent by heaven above, Aid. From now on, you may consider the Cordelia Convent your headquarters. We must speak, you and I, in private, if you please. Monsieur de Lafayette must not hear a word of what I'm about to tell you. What do you mean? You all seem to be certain that I will use my strengths to serve your cause. Are you forgetting that I have a task to accomplish? Not at all, madame. We all know and support your plan to free Monsieur de Vaucanson. That is why I've taken the time to think of a way for you to get to the Bastille. I am listening. There is a patriot in Paris whose pamphlets have aroused Monsieur de Lafayette's ire. His anger is so strong that the poor man had to disappear to escape arrest. I know that he is secretly hiding in the quarries in Montmartre. A labyrinth he is said to know like the back of his hand. If anyone can help you navigate the obstacles that keep you from the Bastille, it is the elusive Monsieur Marat. Very well. I will go and find him. Megyek megfindolom. Monsieur Necker. I owe you my life, madame. So I am embarrassed to ask you for anything more. Do not fear. Suzanne, my beloved, despite all the evidence, I still hope to see her. Mon Dieu. What have I done after everything I've done for him?
Why would the king owe you... I dedicated my life to the kingdom as his minister. I refused to accept any remuneration for my services. And I personally filled the king's coffers with 2.5 million livres from my own private accounts. Bonds in the Caisse d'Escompte, which the king keeps in a tailor-made armoire d'affaires in the Palais des Tuileries. He stores all his secrets there. You must retrieve these bonds post. They must not be used to allow this... Do I have any chance? Don't even think about it, madame. Despite your ink, it was designed precisely to that. I suppose that its contents were too unofficial for the honest minister that I always was. Who has the key? The king does. Anyone else? How could I know? Now that I think of it, there's a rumor that has been going... It's said that Monsieur de Mirabeau used to come and that he oversaw diplomatic missions. Not in any official... Who knows? I will ask him. I will look into what... Bless you, madame. Where should I... In the Faubourg Saint-Germain, it was separated in the Église Saint... I shall be off. You are the... And of foiling the plans of the club. Ask Monsieur Mirabeau for advice. Speak to Mirabeau. Monsieur de Mirabeau. Have your effort. Minister Necker claims that you are a familiar... That old story. This, madame, is nothing but an unfounded rumor. To what do I owe the displeasure? I must get hold of some documents that... What lock? Minister Necker said it was... Well, let me... After all, a lock is nothing that can resist the expertise of our... Why don't you ask him? I'll be sure to... Now, who... Oh, there's Monsieur Lavoisier as well. I'm sure he'll have no trouble finding you some... Good. Now, if you'll forgive me, You are forgiven. In that case, it has been... Robespierre. Eh bien. Do you come? No. I have it on. He's the only person who could... It was okay. Is your plan to arm the populace? Oh, far from it, madame. Even if they were armed and... Why is that? Most of the strategic... They are seized by an irrational fear. So this makes it impossible to do anything. Any attempt at an uprising... The locations you mentioned share a statue. That's right. From what little I could make out, they appear to be depicted... Lanterne des morts. What do you mean, monsieur? Lanterns of the dead. Our ancestors kept off. Today, no one knows what they were used for. Others claim that human bones, some odious sorcery that was meant to entrap the tormented... That makes sense and confirms my... I'm now certain that the king's lanterns capture the anima essence of the dead who have been cast into... And that this essence is what allows the automats to stay. But must acquiesce in chest. Now that I think about it, madame, you obviously are not subject to the harmful effects... No, au contraire. When activated... It follows that if you destroy these lanterns, the people will... Unfortunately, they are preternaturally strong. Nothing can so much as damage... Come now, no metal is... If we knew what these lanterns were made of... Take a look at this ledger, Monsieur Lavoisier. I found it by the factories. Let's see. Tiens, donc, tungsten and zirconium. This master blacksmith knows his trade. These metals can be used to make the... As long as you have a... For that, our... Well, Monsieur Lavoisier... Break it? Certainly not. But a mineral I would recommend sulfur or vitriol, if you prefer to use it. Where can I obtain some vitriol? I had some, but my laboratory at L'Arsenal was ransacked. I can't tell you any... You should ask my... He uses similar... Again? Monsieur Lavoisier. Madame, I don't know anything about you, but I owe you my life. I would like to access the contents of a... Dare I ask for your... And how can I be... I need gunpowder. Gunpowder? But do you think I just walk around... Oh. Mirabeau? What is this ridiculous... Where is the... He has left. Eh bien, if I could inspect the safe and determine what metal was used in its... But given the circumstances... I understand. Where can I obtain... I had some, but I can't tell you any... He uses... How do you intend... Unfortunately, we don't have the upper... I am convinced that some... You have my full... You should know that I am... As such, I oversee the provision of gunpowder to the kingdom's for the past 2 days. A large It's in a warehouse But the men I sent to take possession of the cargo... Do you realize... The gunpowder could have fallen... It's possible. Whether it is still in the warehouse or... Then, if... How? Simply by placing... Nothing could be easy. Flood the gunpowder.
You're out. We're in the most desperate of situations, and you want to... What will our cannons use once we have... Your army, Marquis, is presently but a figment. I see. So you're one of those men who would sound the retreat before the... I will go to the warehouse. Jó, van egy ilyenünk is. Goodbye, Miss... Lafayette. Monsieur le... I went... Get... That's only they... Goodbye, Monsieur le Marquis. Monsieur Necker. Madame? Eh bien. I'm not done. Don't give. Remember, that's it as... Ja. Ezt szart fölveszünk. Te ki vagy? Te vagy a Necker. Minden francia ugyanolyan. Te vagy a Robespierre. Bailey. Monsieur Bailly. I am very pleased. I found a document written in a script. Let me see. Je vois. These pages are a variation on Taylor's system, no doubt. I want to use it myself. What does it say? Je crois. The author writes that the subject from a law of Prussic. What is Prussic? My apologies, Aegis, but you should ask Monsieur Lavois. I'm looking for a way to force a lock that Monsieur de Mirabeau advised. But I'm an astronomer, Mon. I know my way around lenses, filters, but I've never given a moment's thought. God, Monsieur de Mirabeau, où est-il, ce brave homme? So that we... He has left. Excuse me? That's madness. Intriguing. Has anyone seen Monsieur de Mirabeau? Aegis, a word, s'il vous plaît. Igen. My respects, Monseigneur. I didn't expect to see you again. We missed you. The path that led us to the... Goodbye. Monsieur Raymond. Aegis, it was very unwise of us to leave the Société without such a capable... It is a miracle that we got here. See you. Jó. Rosszat mondok. Monsieur... Go. What do you want to... Have you ever heard of the Club de Masse? No, monsieur. It's an association that meets at the Hotel de... Those from Saint-Domingue. They are waging a war of They worship nothing but money. Regrettably, my interests... 2 months ago, I was in Le Havre when I overheard a conversation. If they are to be believed, des esclaves sans sommeil. It's hard to say what this could, but I fear they plan to administer some Our organized Aegis. You speak of Greek. What exactly do you accuse me of, Monsieur de Robespierre? Do you not also exploit the labor of these poor souls yourself on your... I fight every minute of every... If that's the case, then why... You preach abolition, yet you continue to line your... The truth is, you refuse to upend the established colonial order because your entire fortune depends on it. It's easy to criticize from atop Mount Olympus, Maximilian. You know nothing of the realities of Saint-Domingue. What would happen to all these people if I freed them tomorrow? Without an education, I would be condemning them to the most abject misery. No. It is true that every reform must... This reform is not so difficult. I've begun it myself at La Belle Gabrielle, my plantation in Guyane. There you will not find slaves, but workers who earn a weekly wage. And my plantation is no less profitable. Ah, yes, profit. Because that's the most important thing. Don't you see, the law of nature gives every man the right to cultivate his own land? Monsieur, calm yourselves. I implore you. No. What? We must find out more about this plot to create Aegis. You are the... Persze, hát mindent meginvestigálok. Did you go to the... No. Remember. What? No. Of course, this goes as... Naturally, then. You... Jó. A B. Aegis. Do you have a few moments? Certain. I've carefully collected it. Then I compared them with the observations made. I came to quite the shock. I believe, like clocks that never... They get their energy from... They drink from the anima essence that permeates them. These machines feed on the dead. The greater the massacre...
Is there any way? I believe there is always hope, as long as I remain free to pursue. I keep thinking about the three Nemes. These echoes. The alchemist? Precisely, mon ami. And this leads me to... What have we to fear from an alchemist who died nearly forced? Not him, per se. Rather the heretic who is exploiting his discoveries. What do you... What do I... Nearly 2 months ago, the king forbade anyone from setting foot inside the Église Saint-Jacques de la Boucherie, near the Hôtel de Ville. He had the priests forcibly removed. They hardly even had time to save the church. Since then, only our Father in heaven knows what they've been doing there. Mon Dieu. My thoughts exactly, Monseigneur. Legend has it that Flamel was buried with his Lapis Philosophorum. What is the Lapis The Philosopher's Stone. No one knows its true nature. All that is known is that it is said to... Its very existence is questioned, of course. Just imagine what sinister purpose the king and his accomplices might find for it. Where is... In the church's crypt. But now they're no longer... We need to... But how? Aegis. Oui, mon... Will you help us? Did you not... There is perhaps... Oh. Goodbye, Mom. Egy kulcs. Egy rokás sidequest. Goodbye, Miss... Igen. Miss... Madam. Goodbye. Jó, még valami? Még valaki? Béli? Lavoisier. Monsieur Lavoisier. What can I do? Prussic acid. What is prussic acid? It's a volatile compound extracted from Prussian blue, which is a pigment derived from the cochineal. What does it do? Oh, it's a lethal poison, though at weaker doses it merely induces a deep soporific... A deadly poison? Aegis? Report these findings to the Queen. Hát nem is tudok elmenni a Queenhez. I did not find the... Vraiment? It's near Les Invalides, not far... I didn't... It's... Goodbye. Szóval így szívesen visszariportolnék, de nem tudok visszamenni még egyelőre. Mit kaptam én ettől a csodától, amit megöltem? Most legyilkoltam egy ilyen nagyobb darab vadállatrobotot, csak nem tudom, mit kaptam tőle. Na jó, hát tulajdonképpen elég sok új dolgunk akad. Report these findings to the Queen. Obtain vitriol 90 méterre. Szedjük már fő. Há? 20 méter. De hát... Miért ide mutatod? How was your search at the Vaucansons? I found this. I saw Mademoiselle de Vaucanson. This letter refers to a hiding... I know the place. One day, Eugène and I were walking in the Luxembourg. It was a startling, but the spot is on the edge of the garden. Would you happen to know where I could... Sulfuric acid, combined with sea salt and green copperas. But I don't know how much. You would need to go to the Louvre and take a look at... If you will allow... Of course, madam. Oh. Goodbye, Monsieur B. Na, még egy kulcs. Report these findings to the Queen. Find Athena's hiding place. Úgyis vissza kell majd ide jönni még. Most nem akarok 400 métert barangolni Luxemburgban. Hát megint nem találok vissza. Travel, na. Montmartre, igen. Montmartre meg. City, Hotel, Nicolas Flamel kriptája. Obtain vitriol. Hogyan? Azt mondja, report this issue correspondence.
Oh. Ó, hogy így küldök neki ilyet. Akkor ez... Megriportáltam. Wait for further instructions. Ha te mondod? Biztos. Butik? Materials. Orikákum ingot. Adj egy ilyet. Meg egy ilyet. És tök jó, csak most már pénzem nem maradt. Sell. Nincs több ilyen lószarom, dehogy nem. Tessék, 3000. Meg egy ilyenem is van. Fel akarom upgrade-elni a izét, de 5500 az nem lesz elég. Sajnos. 7500 kell. Na, nem baj. Haladunk. Sidequestezzünk egy kicsit. Less invalides. Find riders, reach hangar, inspect. Confirm. Mehetünk. They fled in that direction. I should be able to find a way in. Kapcsold már ki ezt. I can get back there quickly from here. Reach the hangar. Inspect. Bronze ingot, cast iron. 1, 2. This coat of arms. It's from the Bastille. Van még mit valami inspektálni való? Oh. Barrels were stored here and rolled away. These grooves prove it. Meg volt a 4 darab examin. Oké. Akkor arra menjünk. Kell a 7500 fegyver upgrade-hez. Ha. Some worshippers were able to escape the automats. They ran towards the entrance to the catacombs. Fine, Susan Necker. Egyelek meg. És oda hogy jutok be?
Ez mi volt? Pusztulja innen, hibbó. Katakombs. Aha, és oda hogy menjek be a katakombsba? Aha. Igen, oda valahogy fel kéne jutni. Elég gyász. Pont ez a rész van bezárva. Ott van valami hobot. Valahogy ide kéne kijutni. Hát ha. No. Szia Erkőm! Mit tett a hétvégem? Kellemesen. Vagyok. És akkor arra nem. De erre van tovább lehetőség. Oké, akkor csak meg kellett kerülni. Miért tudsz, mint a Bloodborne-ban? Az egész játék hasonló egy kicsit. Mármint a... így a esztétikája. Na, mégiscsak ide értünk. Az ott él? Nem hiszem, hogy az él. Szerintem az halott. Na. Shortcut! Nyissad ki! Mikrandos! Persze, hogy nem jössz ide. Majd ide. Oh. Akkor lehet, hogy él még, csak ez egy másik kulcs volt. Catacombs.
Hadd lássuk a katakomzot. Improve the flame grenade. Érdekes, hogy néha mutatja, hogy merre. Néha meg nem, mi? Ki az? Hadonászol azzal a csákánnyal. Azt mondja, menjek arra. Hát én már csak azért se arra megyek akkor. Warrior Spirit, az egy 1000-es. Az jó. Valahol felugrani esetleg? Nem. Mesélj valamit, Enikő. Mindig megnémulsz, amikor jössz. Ott van egy olyan. Ide. Lője pók. Abba kéne hagyni. Idióta. Milyen mozdulat amúgy? Nem is tudsz ilyet. Plusz. Hogy. Nyö. Még egy Warrior Spirit, nagyon jó. Aha, menjünk arra, de akkor előtte menjünk erre. Bronzingot, 2 darab. Improved Frost Granát, jó van, az jó. Hopp. Egy Warrior Spirit. Elég jövedelmező ez a kis kiruccanásunk a katakombába. Ami azt illeti... Ó, várj, ez még ráadásul törhető van. Egy kis extra lootért gondolom. Aha, még egy Warrior Spirit. Te valami javított verzió vagy. Ez mit szólsz? Hát még a te arcot sem bírja el. Ha, te tüzes vagy. Ugri. Kaptad. Bonk. Megkapta a bonkot. Jó, még egy Warrior Spirit. Úgy látom, hogy itt fönt most nem nagyon van semmi. Vagy bármi is.
Kulcs. Whoops. Monsieur Necker's Townhouse. Unlock carriage token, na az viszont király. Azt a Dodge Master mindenedet. Hogy? Állj abba. Okay. So Madame Necker escaped. I must inform her husband immediately. Ja. Akkor ez megvan. Find the riders. Hát az amit nem nagyon tudok megoldani jelenleg. Hát ez meg kód. Tudod mit csinál, de ne csináljad. Elhaláloztatok. Footy. The Recluse of the Abyss. Itt amúgy nem lehet átmenni valahol. De totál ott voltam amúgy. Most mi a... Várjál, most visszamegyek oda. Igen, erre. Aztán itt átmentünk arra. Valahogy. Akkor nem itt volt. Emlékszem a lépcsőre, ami a vízbe vitt. Itt be. És akkor valahol föl kellett menni. Itt. Oda föl. Át a házon. Itt is. Hát, hogy már ne csináljam meg, ha már itt vagyok. Au. De ne ugrálja ennyit. Hogy? Na, elvileg valahogy oda kéne kijutnom. Oda. És próbáljuk meg így tenni. Arra felé irányozzuk magunkat. Jobbra felé. Ja, mert itt volt a boss. Ah, rajta is volt egy orikálkomingot.
Ebben mi van? Examine sarcophagus. Ebben van valaki. De hát nem, mert magától kinyitotta. Se kellett volna vennem az orikálkomingot. Na végre! Forkort. De mondom, már csak meg tudom csinálni ezt a hülye izét, a küldetést, ha már itt vagyok. Megnézzük a ruhákat, hát ha lett valami. És egy 20 armoros cuccom van. Ez adna egy kis balanszot. Most 2 balanszér. Hol érdekeljen? Secret szarok. Modulok. Milyen moduljaim vannak? Long Infusion, Fulmination. Fulmination Resist plusz 15%. Stable Charging. Efficient Charging. Igen, ez. Ez megvan. Nem érdekel. Igen, ez be van rakva. Viszont itt fejlesztünk egy fegyvert, és kicsit a kezünkbe vesszük a másik bonkot. Mert az jobban néz ki. És kicsit hasznosabbnak is tűnik. Az. Na, és akkor most összehasonlítjuk a 2 bonkot. Ez konkrétan erősebb. Erősebb is. És nem csak, hogy erősebb, de van egy izé felgyújtó special move-ja is. Ez nem, mert ez shield, ez meg a volley of gunfire. Ez erősebb, nagyobb az impactja. Hallod? Én abszolút, nekem tökre tetszik ez a game. Na itt az új bankom. Oh! Mert amúgy ilyen. Ugye oda csapok valaminek. Not a single one escaped. Gyere csak ide! Fölrúglak! Jézus, fassa, mekkora átfűzött ez! 847! Egy kicsit hamarabb megcsinálta, mint a charge attackot. Azt a... Jól van. Jó lesz. Jó lesz a játék. Jó lesz az új izé. Bog. Na. A Find the Riders készen van. Easy Rider. Mehetünk a valamelyik másik területre. Mekkorát odavert? Correspondence. Tessék Lafayette, respond. Oké. Question Mr. Marat. Jó, az odébb van. Travel. Akkor Luxemburgban van valami küldetés. Nem, az még odébb van. La Cité. Jó, akkor menjünk ide. És csináljuk a csinálást.
Akkor menjünk. Melyik van közelebb? Investigate Hotel. Ez a két kutya megkapta. Pong! 369. De elszaladt. Lődözöl? Kapod. Ó, mit keres itt egy ilyen nagy... Hallod már? Azt a kurva, hogy ilyen messzire elér ez a szarod. Au. Nagyon lettél lőve. Ez mi volt? Aj, pöcsfejű, itt vagy fölöttem. Na. Arra felé. Dead. Ide. Good. New area. Investigálunk. Fölfelé nem? Nincs ugrálni való. Nagyon kapják. Viszont úgy látom, hogy itt... Ó, de! Arra föl. Oh. Hegedűs. Oké. Kellett volna esetleg tovább ugranom valahová, vagy csak így erre? Mik ezek a sebzések, bazeg?
nagyon durva. Aha, és akkor arra van a... Erre van a izé... szekér. Au. Hagyd abba az armor varázslást. Szervusz, dagadt! Dagadt! Öjdé! Legalább most már van mire használom ezeket az alchemical kapszulákat. Szia, Robi! Új bonkom van! Kérdeld el! Kérdeld el, van új bonkom! Kifejlesztettem maxra ezt is, és ez jobb. Na, elvileg. Nekem arra kéne mennem. Ja, hogy csak így át tudok ugrálni. Jó. Azt mindjárt megtesszük, csak én úgy látom, hogy itt van még körbenézni valóm. Néha felkelnek a halottak. És így állnak egy helyben. Nem egészen értem, hogy miért, de hát mindegy. Nem is igazán fontos, hogy miért. Jó, én úgy láttam, hogy másfelé most így nem vezet az út. Úgyhogy őt intézzük el. Nem is őt. Rohadt élet. Nem értem utol ezt a pókot. Jó, most már megöltük a pókot. Elképesztően OP ez a cucc. Hallod? Mi az anyád? Improved Petrification gránát. Ez nagyon jó. Viszont adódik a kérdés... ott. Hogy megyek fel az EK-re, de már megtaláltam. Ja, tegnap toltam egy 9 órás streamet ebből, vagy valami majdnem 10 talán. Úgyhogy... éltem. Tudod, amikor én késő este nem alszok el egy játékon, meg egy 10 órás streamet kibírok belőle, az azt jelenti, hogy tetszik. Warrior Spirit. És akkor így tudok kiugrani majd. Jó. Világos. The field with the dead tree. I might be able to stop this experiment. Na most tudok elmenni a Dead Tree-hez. Értem? Tudtam, hogy mi a szart kell, hogy csinálni. Royal muskéta. Jó. Akkor menjünk vissza a Family Cryptbe is. Arra is nézzünk el.
Hát ezek meghaltak. Szerencsétlen. Azt tudja, mi kapta el. Egyszer csak nem lett. Arra van a családi kripta. Jó van. És ehhez megkaptam a kulcsot. Unlock! Megnézem, hogy ki tudok-e nyitni valami ajtót. Ugye visszajövök, aztán ellátom a baját ennek, ami itt van. Készen a one-shot build. Hát majdnem! Figyeld, mekkorát üt ez az új bonkom. A special ability-ét figyeljed. Már megint itt egy armoros spók. 962! Mi a fasz? Oh. Ó, hogy ketten vagytok, nagyon jó. Elpusztulhatnál már, jó? Kösz. Ez a felrugás. Csak egy ilyen shotgun jellegű test közelből kell csinálnom. Viszont sokkal gyorsabb, mint a charge attack. És többet is sebez, mint a charge attack, úgyhogy ezt fogom használni. Van egy rakás cucc, ugye ilyen alchemical kapszulát használ, de van belőle 1000. Nem tudom, mennyit használ el amúgy. De szerintem bőven van miből lőni, úgyhogy nincs para. Resist vial. Oh. Bam. Szóval gyorsabban támadok és erősebbet. Abszolút upgrade. Mellé ment. Persze ilyen risztrosz kis ellenségekre nem pazarlom, csak a nagyobbakra. ...902. Mi van itt fönt? Valami cucc? Warrior Spirit, jó? Miért úgy látom, hogy itt is van valami. Hűha! 2 darab kavics. Ez aztán... Kazaksztán.
Oh, shortcut! Valamerre. Itt egy ilyen. Már megnyomjuk. Aha. Na jól van. Nyomjuk meg ezt is. Ó, lépjünk szívet is. Na. Use Vestal. Upgrades. 8-al több sebzés. Special Move Damage. Special Move-ot a Power adja? Igen. Hát akkor hadd szóljon. Buff. Nem tudok vásárolni? Még mindig valami fasza vizét? Modult. Fortifying Destruction modul. Significantly increases physical damage. Oké. Adjuk be. Adjuk el a... Megnézzük mennyi az a significant increase. Mi kell nekem most? El akarom adni ezeket a szarokat, amit felszedtem. 1500, 8000. Jó? És akkor vásárlás, modulok. Grade 3 Destruction modul. Amúgy nincs elég kulcsom, nem nincsen. Na nézzük. Nézzük mit tud. Azt mondja... Úgy van, hogy... Az Endurance modul helyett betesszük a Longevity-t. Kicsit kevesebb lett az Endurance-on, nem baj. Mi van? 85 extra sebzés! Azt a kurva! De ez csak az alap! Tehát... Azt kell elképzelni, hogy most... Ha 85-tel számolunk, az... Kicsit több, mint 25, egy 30%-os damage boost. Még a mostanira. Jesus! Fú, basszeg. Az kemény. Viszont lehet, hogy ezt az Efficient Charging modult kiveszem. Mert tulajdonképpen, hogyha úgyis csak lövöldözök, és már nem használom a charge-ot, akkor akár mondjuk betehetek egy balance. Mi az benne van, várjál. Fight or flight, ventilation. Nem érdekes. Survival instinct. Nem. Endurance modul. Tulajdonképpen. Akkor legyen az. Legyen benne az Endurance modul. Most az Ultimate bonkolásra átállunk Special Attack, meg a kicsi bonkolásra. A kripta. Alapsebzés, bazeg 447. Jó van. Eddig se voltunk gyengék, de... 528. Hát nincs olyan, hogy elég erős, ezt már tudtam, igaz? Ezt armorral együtt kinyírtam. Ami
Ez az armor spell, amit csinál, a felét elveszi a támadásomnak. Akkorát odabasztam, hogy felezett sebzéssel is kinyírtam. Azért az már baráti. Mi volt ez, te? Bronze ingot. Így van. Na, valahogy át kéne oda jutni. Hopp. Hopp. Ez az. Ne esd le, bazzeg! Hát most ugrottam át. Akkor is felszedem azt az itemet. Ne edd meg az innivalót, hülye. Nem jött össze. Hogy. Warrior Spirit. Hát jó. Jó, Ordinary Vial. Csak kettőt találta el. De mellében. Igen, azért vicces egy ilyennel, ilyen szűk helyen harcolni, hogyha nincs elég impact a fegyvereden, ami megállítsa. Someone has already taken a close interest in this tomb. Go. Carriage token. Mit lábadozol, Enci? Miből kell kilábalnod? Nem vágom a legfrissebb híreket. Go to the Tuileries and follow the directions on the receipt. Nem kelsz fő? Vagyis hát de mégis fölkeltél. Tan. Japp. Pá. Probléma! De beszorítottál a szemét. Hallod? Ne legyél már folyton.
Ehhez is kell valami kulcs, hát ragyogó. De legalább ezt ki tudom nyitni. Úgy látom, ezen a pályán már nincs tennivalónk. Pillanat csak. Érdekes. Ez 3-at használ el, de nekem úgy tűnt, mintha többet is elhasználna, hogyha tartom a gombot. Na de... Ugye adott egy ilyen coin... Carriage coint használjuk már föl. Belőle 3 vagy 4 carriage token. Use. Vissza a kocsihoz. Kész. Travel. Ott már nincs. Na, mehetünk ide. 4 dolgot is kell csinálnom. Ottan az a pályán. Na-e. Here I am at an impasse. Should I go to the Tuileries to examine the safe? There may be a way to force it open. I can get to the Tuileries Palace via the Louvre. Obtain vitriol. Na nézzük. Kapok kulcsot oda, vagy mi? Itt volt valahol egy láda. Kopja. Mit kaptam oldalról? Kellemetlen, mert most mehetek arra. Megint. Még ott is van valami, ezzel ki lehet ugrani ahhoz a szarhoz. Már kíváncsi vagyok. Ez megölte! Eltalálta az összes lövedék és a one-shot kinyírta. Csak szólok.
bazeg. De várjál, nem jó, mert másik ajtó. Másik ajtó lesz a tuti. Gyertek, kutyák! És ezt is megölte! Mi a fasz? Több mint 1200-at sebez ez a cucc. Szóval, fel kell mennem a tetejére. Szia Gyuszmó! Kösz szépen a követést! Nem. Nem kell felmennem a tetejére, de hogy nem. Várjál, mert valahogy kimentem ott a izére. Úgy kellett kimenni. Előbb olyan szépen mutogatta, hogy merre menjek. Itt átmegyek. Ha? Ja, itt. Igen. De nem armorozol össze semmit. Kaptál a másik. Na jó van. King's Office. The lock wasn't forced. Whoever opened it had the key. Monsieur Necker's bonds are still there. There's something engraved on it. H.G. Riquetti. Comte de Mirabeau. Whoever broke into this safe left behind the most valuable thing in it. This doesn't make sense. Jó, na. Akkor Giuseppe Balsamo Workshop, meg Vitriol. Az egyetlen dolog... Először pofán csap a pajzsával, de meg szájba rúg. Jó. Valahogy jussunk ki az épületből. A kívánt irányba. Hopp. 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 Hogy tetszik a játék? Hát... Tegnap csináltam belőle egy 10 órás streamet, úgyhogy ha... Nem tetszene, akkor hamarabb leraktam volna. Eddig tök jó. Én nagyon élem. Az ott mi az ott fönt? Anima Essence. Már nem azért, de... Az mi az? Fönnmaradt a cuccom? Nem szedtem föl. Nem mondod, hogy ennyi eszem van. Ej, bázzeg, most mehetek vissza. Akkor menjél fölfele tovább. Ennyi.
tényleg ott maradott. Lehet, szerintem nem is kevés, nézzük meg mennyi ez. 14 000. Csak így itt hagytam volna. Viszont ezt le kéne ütni innen. Nem, rossz gomb! A kurva életbe! Faszom! Tök jó helyre ugrottam. Az a baj, hogy most addig fog idegesíteni, hogy mi a kurva anyja van abban a rohadt zsákban. Képes vagyok újra keresztül futni érte a világon. Aztán lehet meg se éri. Igen, amúgy én gyanítom, hogy ez a helyzet. Ne védekezzél. Mr. Rapír. Na szóval, még egyszer. És elcsap fölötte. Ó, bazzeg! Na, teszek még egy próbát, ezt ott hagyom a gecibe. Egy ekkora futást nem érez meg. 28-szor. Mondjuk várjál. Lehet ám, hogy van ennek egy jobb módja is. Erre? Nem erre. Még egyet följebb. Nem, mégis arra. Lehet ám, hogy kitaláltam ám én a tutit. Hahaha! Lelőttem! Mondom, ilyen kitaláltam a tutit. Ó, Revolutionary Spirit! Ez mekkora? 2000-es? 5000-es? Na jó. Akkor menjünk keresztül. És próbáljunk meg vitriót szerezni. Mondjuk arra felé. Hát ez... meghalt. De a kettő. Egy cseppet. ...1480. Ennyi volt a damage. Shotgun build. De tényleg. Az a vonósra vigyázni kell. Elhúzanó támad, vagy miért?
Oda bent. Obtain vitriol. Nézzük meg, hogy be tudunk-e menni. Látom, hogy errefelé, majd csak fölfelé tudunk menni. Nem jelenti azt, hogy... nem eshetünk le még messzebb. Még mindig nem jó. Ó, várjál. Ez így nem jó, akkor be kell mennünk az épületbe. Még hozzá ebből az irányból. És akkor itt lesz alattunk valahol. Loop Apartments. Bailey's Observatory. Hopp, hello! Ez még mindig zárva van! Mi a fasz? És ez? Ez meg másik oldalról blokkolva. De úgy érzem, hogy most már közeledünk a megoldáshoz, ide lent. Unlock! Ez... Szájba lettetek verve. Kutyák! Rühes kutyák! Lady Macbeth Funds, Bismuth Block, Carriage Token. Nagyon jó. Szereztünk egy vitriolt. Oké. Egyik feladat kész. Workshop megtalálása a következő feladatunk. Igen, ezt még mindig nem tudom kinyitni. Ez biztos küldetés lesz majd, hogy ezt nyissuk ki. És... mi? Nem értem. Ja, várjál. Hát valahol bejöttem. Hol vannak itt a nyitott ablakok? Azt hiszem itt estem ki a világból. Ennek 0 HP-val megmarad. Haladunk. Nem kéne bejutni.
lehet esni a csatornában. Hallod? Mákos múzik! Már lehet, hogy nincs szükség a csatornára. Mert hogy már kinyitottam az ajtót. De mégiscsak le kell mennem. Nem baj. Itt valahol le lehet esni a lukba, és akkor ott föl lehet jönni. De már nem látom, hogy nem emlékszem már, hogy hol. Hát de csak 2 luk is van ott. De hol a rákba? Téren van a luk. Igen, az ott szintén blokk. Amit vagyok, akkor már Mirabósatójába is bemeltek. Mit kellett kilopnod a izéből, Mirabó? Cső. Mit keresel itt? I have just come from the Tuileries. The armoire de fer has... Diable! This is very unfortunate. Whoever it was had to fight for it. Mon Dieu. Dreadful indeed. Especially since I discovered... And what is that? A dueling pistol. With... Oh. May we? You're right. It was stolen along with a number of other things. It happened... But how on earth did my weapon... I am certain we will find it. I'm going to have a look around. Well, since I'm in... I'm going to have a look... Well, since I'm going to have a look around. Na nem, mint hogyha itt bármit is... Mi ez? Ja, hogy leveleket égetett. You appear to have burnt these papers in... I'm eager to... It's nothing at all, I assure you. I find your defense. Why won't you tell me... You don't understand. This... I am an automat, monsieur. But I serve the Queen. And my only aim... Well, know that you're not alone in serving the Queen. What was in those letters? My private correspondence with the King. I had a key to the armoire. Are you conspiring? No, you don't understand. I was something of a... I feared his stubbornness would lead the kingdom, so I tried to reassure him regarding the aims. But when Vaucanson told me what happened at Meudon... You claim... The king has gone insane.
After what happened at Murdoch's, she's a headstrong woman. You must know that she means to put her youngest on the throne. A regency would restore peace and unity to the kingdom. I have the support of... I found your pistol in the... Mathieu, one of the servants. I gave him the pistol for self-defense. Alas, it seems it was of little use. Tell me. It's all here in this letter. Please, give it to the... Why were you in such a... The letters contained sensitive... If it had gotten out, I would have surely lost... As well as any hope of establishing a What is this? It is a missive sent by my father, the Marquis de Mirabeau, the scoundrel who shamelessly dares to call himself the... He writes to say that he is on the brink of death, in such a desperate state that he has received extreme unction. This reprobate used his final moments on this mortal plane. How is that? To my knowledge, he has not yet deigned to shuffle off this mortal coil. In any case, this man is more persistent than the plague. He has spent his entire life persecuted. I need to know... Where is he now? At his home in Argenteuil. If only I could speak with Mons... Jó. Ez kész. Jussak át oda. Tudom, hogy voltam ennek a túloldalán. És azt is tudom, hogy leestem egy lukba. A csatornába. Aha. Ez itt lesz. Na. Na. Hallod? Öjdi. Hopp. Így. Akkor az a Lukas történet az valami más. Kommentálni se tudom. Amit elkövet ez a fegyver. Háromszoros kapszuláért.
Jups! És most? Arra. Előbb azt megöljük. This notebook appears to be very old. I should show it to Abbe Grégoire. Yeah. 1000 cut clothes. 2 darab bismuth block. Az igen. So that is the name that the Comte de Cagliostro uses to conduct his business. Dr. Mesmer. You'll stay with me always, n'est-ce pas? Without you, mon ami, I'd be all alone. This box is covered in astronomical symbols. It's no use. I can't get it open. I should show this to Monsieur Bailly. Na, elfogytak a mellékküldetések. Mehetünk a kocsihoz vissza. Ajde. Ups, már vissza is jöttünk. Kell korrespondálnom? Vagy... Travel. Ott. Investigate the scene of experiment. Arra felé. Ja, persze, itt van a halott fa. Dead Tree Experiment. Itt nem tudta bemenni a házikóba, de majd gondolom most be tudom. Ezt szeretnél legyél. De ha most nyitva van.
De ez eddig nem volt nyitva. Cagliostro itt van. Mit keresel te itt? Don't move! Ah, that cursed dancer! May you be devoured by rust! Ja, most tényleg azt hiszed, hogy egy ilyen meg fog állítani? Erősen benézted. Ups. Ja. Benn van valami, azt látom. Hallod? Itt kívül dodge-oltam és belül összetört valamit. Noble Spirit Essence. Merre? Arra. És arra hogyan? Erre. Nem kell a kurva pók! Hagyd abba az armort! Essence of a noble spirit. Már tovább. Fortunately, he was unable to take his things with him. The sleepless slaves. They meant the automats, feeding off the blood of innocent people. Felvettünk egy kulcsot. És igen, ezt a teret is, ezzel a térről is szemeztem. Ja, de ide se tudtam bejönni. Igen, jobbulást. Csontkovácsolós is jobbulásost. Neked is el kéne menni wellnessezni egy hétvégére, és kiázni egy ilyen termálmedencébe, meg itt a vért masszázsolni, stb. Bismuth Block Carriage Token. Nagyon jó. És akkor ennyi? Ennyi a küldi? Jó, hát ezt a 200 méternél lefutom. Ezért nem használok el egy carriage token, majd Luxemburgban jó lesz a carriage token. Az egy buzi hely. Ja, szerintem lépünk egy szintet a izénél, a kocsinál, mert 33 000 az bőven elég egy szintre. Kettőre már nem, de egy szintre igen. Recluse of the Abyss. Main quest. Upgrades. Simán mehet tovább a power, nem? Simán. Power. Ha még egy kulcs kell a level 3-as másik slothoz. Butik. Adjuk el ezt, az 2000-es volt. Ja. 16 000-ük lett modul. Fortifying Counter. Rapid Cooling.
sokra nem megyek vele. Jó. Van-e még sidequest? Igen, itt Luxemburgban. Úristen, mennyi minden. Report back, question, reports. Show the box. Mondjuk szerencsére a konvent az közel van. Nem kell az egész várost végigjárni érte. Abba az irányba. Na hát akkor... Lafayette. Monsieur le Marquis. I'm listening. Goodbye, Miss... Neked nincsen semmit. Neked? Necker. Monsieur Necker. Madame? Eh bien. Your wife. You may rest easy, monsieur. She returned home. Aren't you? She's going to meet our daughter and... She may already... Madame, I did not... My wife and daughter. The three of us will be able to leave the... What about the bomb? Oh, do with them as you see fit. As for me, thank you. Adieu, madame. Minister Necker has given his bonds to me. That's quite a nice little wealth that the... If it is only... Kurva szádat! És ezt honnan a faszomból kellett volna tudnom? Hogy nem hagyja, hogy végigmondjam a... Ah, faszom. Na hát most az egyik sidequest az így elfélelt. Mert először a feleségéről beszéltem vele, és nem a kötvényekről. Szóval leszarom a kötvényeket, csináljam, mit akarsz vele. Elmegyek a feleségemhez. Kösz, bazd meg. Nem tudom. Maximilien de Robespierre. Very well, madame. I promise that I will when a monarch... But we must... Bon sang. For they... Congratulations, Aegis. You've chosen a speechifier as... I am sure the king will be delighted to hear this. Hogy várjál? Ó, jó van. Áttette a másikra. Love before money. Ja, ez a bonzos... Ja, hogy ezért... Járt volna valami. Jó, visszaszívtam. Nem félelte, csak másnak kellett odaadni. Hát ez nagyon úgy nézett ki pedig. Monsieur B. I believe it belongs to Vulcan. Athanase. I built it with my own hands. I wasn't able to. Naturellement. Allow me. You must arrange the planets the way they were aligned on the day of Athanais's birth. What's this lock? Athanais is always wearing the... She said it was her most to think. You monster! What did you do to her? You froze the moment you touched the locket. I thought I'd lost you. I saw her. Athanase de Vaucanson. The Comte de Cagliostro has her. Mon Dieu. It is just as I feared. He bound her spirit to an automat. Please, say no more. Athanase. It is her spirit that animates you. Is it not? Yes. I believe so. Seigneur, quelle abomination.
It is vital that you go and find Athenais as soon. She is right in front of you. I am Athenais. Alas, I fear you know nothing of Athenais, Lydia. Nothing of her past. You are but the vessel that harbour. Where can I find it? God only knows. Well, this is certainly the only way to keep her spirit alive in you. The only way to free her is to find her. Why was Eugène de Vaucanson in prison? Once he discovered the king's true intentions, he refused to continue cooperating with him. He refused to use his talents to create this abominable army. Eugène did manage to get a letter to me just here. Lydia. Yeah. Okay. Origins. Locket. Julien. Monsieur Raymond. Go on, Agent. I went to the hut. What I discovered goes beyond you. The club's members have no intention. Rather, with the king's support, they plan to replace them with Ma foi. But such a... You are mistaken, mon père. If the planters get their way, only this time, they intend to slaughter them to power the... Quelle abomination! Par tous les saints. 4 days ago, the Paris Guard captured 100 black people. They were to be sacrificed as part of an experiment to test the effectiveness of the ultimate harvesters. Luckily, I was able to prevent the massacre. Where are they now? In a place they call the Dépôt de... It bears the inscription. The Devil's Tap is a prison in Vincennes. That's 3 leagues from here. We'll only... At least they were spared the fate that the king... And what will you do with... I will continue to... However, they will become slaves again. Certainly not, Mons. The planters of Massiac have been proven to... I thought I was dealing with opposition, from whom it would be vain from this day, and will not lay down my arms until the... Jó van már, bla bla bla. Abolishing slavery. Oké. Következő. Nem veled akartam ám beszélni, hanem a másikkal. Veled. Monseigneur. What? Monseigneur. What has gotten into all of it? I will say it one last time and pray that nothing and no one will make me violent. Have I made myself perfectly clear? Monseigneur. What can I do? Goodbye, Monseigneur. Allez en paix. Okay. Abbé. Can I help you, Aegis? What is the significance of these objects steeped in memories? Nemes. I have reread every word that I have on them. Pages that have... These echoes go back to that fateful day in ancient Greece when some dark magician took it into his head to bind... You see, Aegis, there is nothing more diabolical, nothing... The soul is the very essence of the divine. The earliest necromancers whose works have survived through the centuries... When a soul is fragmented, 3 shots and takes shelter in 3 objects that the... It's as if these memories wish to remain bound to the mortal who had... I found this... Indeed. Oh, hold on. Hey, this handwriting. It's in Nicholas Flamel. Give me some time to study this. Have you finished reading the notebook, Mom? Yes, Aegis. And what I learned from it puzzles me. 3 journeys into what he calls the in-between. Tormented spirits that are unable to accept... This world. It's where Cagliostro's victims were trapped until I freed... En effet. I believe you're right. But that's not all. He wrote this in the final paragraph. In his handwriting, dated 21st... What if his body died while his soul was traveling through limbo? Aegis, because of your unique nature, we have... What do you mean, Mom? If the soul that animates you has been bound to the automaton that serves as its vessel, and if this were the case, the soul would travel to purgatory, where Cagliostro entraps the soul... Hold on. Are you trying... I'm offering you a chance to speak to the man who discovered... Assuming I agree to venture into purgatory. Certainly. According to this journal, the soul flies, or that of the pilgrim. If Flamel's soul is trapped in purgatory, as we've guessed, you'll need to go to the house where he drew it. Is it still standing? Of course. It's on Rue de Montmorency. You can get there. And how do you plan to... We would simply need to break the bond between them. For a short time, of course. As for the rest, it will be a question of mechanics, chemistry. Therein lies the problem. But it is perhaps...
Okay. Goodbye. Monsieur B. Do you think... A most unusual thought. I would like to briefly sever the bond between my... It is a very strange request. According to the abbot, my... Oh, that dreadful place. I hope to find... You must understand, madame, that your very nature is a mystery to us. Nor do we know how you... That is why it is impossible for us to make even the slightest... Of course, if we had documents that could... Antoine. What blueprint? Ludia's. Eugène gave them to me when he wanted my opinion on the potential for reducing the size of certain key parts. The documents are obsolete now, but they could tell us quite a bit about the mechanical principles that are shared by Ludia. Vincent, you're right. Where are the blueprints? Alas, the situation. But earlier, when I went there to collect, I found looted. Blasted scavengers. I chased them to the... when they disappeared into an under... You acted wisely, mon ami. I'll try to track... Ja. Igen. És akkor már csak veled kell domálnom. Monsieur de Mirabeau. Alas, the bishop's... Damn it. I need to let me think. In light of they may even have already... However, my sister lived... Unless a messenger rode 100 horses. Then there's... If you ask... Yes, it's very... Your own mother? Indeed. Very... You should... Keresek akárkit. Na, látom, hogy mindenkivel beszéltünk itt, akiből kellett. Kaptunk új direkciónt. Addig nem megyünk főküldizni, ameddig minden irányból meg nem vannak a mellékágak. Tuileries, blueprint. Már csak ez van. Szedjük össze a blueprintet, és akkor utána mehetünk a main questre. Bosszolni, meg mindent. Meg ilyenek. Szerintem mindjárt hozok magamnak valami innivalót, mert nem igazán lesz elég ez. So that is the name that the Comte de Cagliostro uses to conduct his business discreetly. 100 méterre? Ó, ez közel lesz. Tudod, hogy ezt is tudod védeni, basszus. A mindent kivédő pajzs. Menjünk le. Össze azt akarod mondani. Ó, nem már. Simán itt marad. Vagy nem? Nem, hát én jártam már itt. Csak visszazárta a küldetés miatt. De bon Dieu, boss. It hurts. It hurts. Steel yourself, Claude. Just be thankful you got out alive. I'm still in pretty bad shape. Et puis quoi? Don't you think it was worth it? This tunnel is a gold mine. With what we've managed to gather, we'll be set for a long time.
Na! The looters from the observatory. Poor souls. They didn't stand a chance. Ludius blueprints. Carriage token, nagyon jó. Jó fejek amúgy, hogy kocsi tokent raknak a küldetés végére. Én tudom értékelni. Correspondence. Béli, tessék, itt van. És ezt elküldtem, és akkor most... Recluso Pilamis. Aha. Beszélnem kell vele. Tök mindegy, hogy elküldöm, vagy... Tehát elküldtem. Akkor miért mondja, hogy send vagy bring back? Na mindegy, úgyis beszélni kell velük. Megvannak a blueprintek, úgyhogy mondják meg, hogy mit csináljunk vele. Vele azzal. Hello. Monsieur... Here are the... Good heavens. Your thieves were not able to profit much from their theft. Oh, the poor souls. Their crimes... Certainly is. Let us look at these documents. No, Antoine, the F-wheel is not part of the cog that transferred... Diable, you're right. It's driven by the B-wheel, and its axis... Precisely. True. All we would have to do is separate these two... And to put them back... You will not be able... You must be joking. By no means. Unfortunately, madame, you're asking... Oh, sir, but... Once your spirit is untethered from this automat, it will be impossible for you to start the machine... Hold on, my dear Antoine. Is this device in figure 4? Yes, it is. Oh, so... It's a timer. The dial has marks from 1 to 50. It was to allow Eugène to plan the duration of Ludia's dances in advance. Oh, I see. And by reversing the position of this peg in the center, we could instead turn it into a period of inactivity. Nous y sommes, mon ami. Will Aegis be able to operate the... We'll make it easier for her. All you have to do is put a bolt there that she can remove when the... Yes, a small iron rod will suffice. When the timer dial However, given the dial's fragility, we will probably get only one... Are you sure that the bond between my soul and this machine... Ma foi, What do you say? Don't be afraid, Aegis. Your soul will seek refuge in the only body it has available to it. Well then, shall we start the... Let's begin. Voila. Everything is in... When it's time, just pull on this... Remember, you will have... We wish you good luck. Remember, here is the key to our prayers. Enter the in-between. Hát akkor menjünk. Vissza kell menni. Új lerízbe, ha jól emlékszem. Nem, a citébe. Enter the in-between. Na, erre kíváncsi vagyok, hogy itt mi van. Mi van ebben az in-betweenben? Van 300 méter?
Ja, persze, hát itt volt egy izé. Egy olyan ajtó, amihez kulcs kellett. Adjad már ezt a kurva armor és mellé. Ezt akartam vinni, és most már biztos. Enter the in-between. Lassú. Jézus fasza! Miért ütsz ekkorát? Nem lenne ennyi életem, simán belehalnék ebben. Ilyen dupla csapásban. Armor spiderek kurva idegesítőek egyébként. Zavarják itt a ember nyugalmát. Gondolom azért van. Jó felé jövök. Vagy szerintem meg te. Csat. Itt ki tudok menni, de visszajönni, mert nem tudok ide. Olyat nem szeretnék. Nem tudom visszajönni. Na, hello. Szitlépés, mehet tovább a power. Power! Open. Carriage token. Közel járhatok. Megoldáshoz. Aha. Hogy? Enter the in-between. Na, lássuk.
Praise be to the Holy Mother of our Lord, at last thou speakest! Gentle dame, you have erred here for so long, not a word uttered. In singular contemplation of such terrible slaughter. A long time, you say? That's not possible, sir. I've just now appeared to you. Nay, thou must trust me. And thou wast hardly alone in this limbo. There were many travellers, stiff and silent, all in agony, all bound to the anchor stone. What travellers do you... The first to arrive was a sobbing child, searching for his mother. Then, those whose thoughts passed through me. A minister of God tormented. Hold on. A scholar with soul star-filled, and a learned... Monsieur B. A usurer who shed so many... Monsieur Neck... All bound to the anchor stone. Wretched. The anchor stone. Lapis philosopher. The philosopher's... Aye! Vile knave who took it for his own lately. No count is he but that of trespass and perfect. Cagliostro. Well met. A rope for this varlet and I shall be avenged. The anchor stone keeps the travellers in this limbo and makes them masters of the iron. From the defunct springs the fire that burns inside these demons. Lanterns of the dead, which... The terrible slaughter. Aye, vile innumerable crimes. The devil's own accursed titans and their... They drinketh from the lake where the souls of the dead sleep. Then the terrible maw was opened, and in... The stone is verily mine dark confine. Lonely, so lonely, that mine vessel is no more, and my soul still cloistered in this place. Alack, I do despair of ever ascending to heaven. Gentle dame, I prithee do shatter my stone. You want me to break the stone that contains your soul? Is that what you're asking me to do? Aye, my God, I beg thee. Do you know where this stone is? You've been buried for more than 3 centuries, monsieur. The precious jewel, sublime treasure, was inscribed in my legacy, my testament. On my tomb engraved, gentle dame, on the tomb! I must tell Abbe Grégoire about it immediately. És akkor talán most már végeztünk a sidequestezéssel. Legalábbis egy időre. Open! Hello. Can I help you, Aegis? The plan worked as we had hoped. This is You were right about the rest, too. Mon Dieu, 4 centuries? What? Yes, mon père. Please. He said he had met other visitors who were speaking of monsters. They all seemed unaware of his presence. All those whom Cagliostro turned into his... The subject has the impression of being the automat it is bound to, but his soul remains in the in-between one. Mon père, Monsieur Flamel begged me to free him from purgatory. How can we help? If he is to... Of course, the Philosopher's Stone. The anchor stone that keeps him in the in-between. Look at this, mon père. These are Philosopher's Stones made by... Heavens, they do.
Ages. The ancient chalice of Saint-Jacques is adorned with... It was entrusted to me by the parish priests, along with some other relic. Here's the key. Go. Goodbye, mon père. Ó, még van. Destroy the stone. Ó, de az itt van. What? Itt van benne a templomban. Bye bad. Szia, bye bad. Here it is. 4 centuries, Aegis. 4 centuries. No mind can begin to comprehend what this poor man has suffered. Is this the fate that awaits us? An eternity of silence and solitude? Purgatory is just a stop on the journey, Monseigneur. Oh, I would give anything to believe it again. Monsieur Flamel, the time has come to set you free. Seigneur, Dieu nous garde. Oh, blessed maid who has broken my chains! Heavenly light! Oh, heavenly light! I shall become one with it! Et cum hae dixis et videntibus illis elevatus est. And when he had spoken these things, while they beheld, he was taken up. Hallelujah! Purgatory is not the end. Do you know what that means, Abbot? Before I say anything, I would like to take the time to consider the phenomenon we have just witnessed with a clear head. You are mistaken. What we have just seen and heard makes us new apostles. From this day on, I will live only to share the good news of this divine manifestation. That is all well and good, Monseigneur. Alas, I will not be able to join your apostolate, for there is no mission. At a moment when the tyrant aims to annihilate his subjects, I have a duty to put... Bang! The Old Alchemist. Kaptam 2500 animát. Jó. Úgy érzem, hogy elfogytak a mellékküldetések teljes mértékben. Úgyhogy semmi más nem tudunk tenni, csak menni az új pályára. Menjünk és csapjuk szét mindent. Mondd Márt. Main quest. Mehet. Lehet menni. Oké. Körbenézés. Cuccos. Arra hátra nem. Kőbánya. Kőfejtő. Itt vagyunk a kőbányában. Óvatosan kell menni, hát ha itt bujkál a szopófantom. Sőt, még óvatosabbnak kell lenni, mert lehet, hogy mi vagyunk azok. Plot twist. Erős készletést érzek, hogy leessek ide a tetőre. Jaj, az anyád! Csússzál le! Te!
Nem így terveztem. Minimum érdekes volt, ami most történt. Ja. Kukucs! Aha. Szia, Laci! Valami harcot lásson a nép, mindjárt lesz. Itt van egy... Csak szeretek rendesen körülnézni. Az anyád, az... Istenem. Csodálatos platformingja van ennek a játéknak. Ugorjál föl. Flame gránát. Új terület. Már szétütöttem egyet. Nem nagyon... Nem nagyon mozgott. Na jó. Lentről is föl tudok ide jönni, mármint hogy láttam az előbb egy ilyen kapaszkodó cuccot. Megyek szétcsapom ezt, aki itt van lent. Mit szólsz hozzá? Hoztak. Az is lesz. Gondolom. Nem ismerem ezt a pályát, úgyhogy majd bejutok odáig, akkor meg lesz basszva, ahogy látjátok a damage-ről. Eléggé nagyokat fog kapni a szájára. Na, igen. Jó. Az az irány, amit az előbb becéloztunk. Nem akarsz felugrani ide? Létszik. Ott volt egy kapaszkodó. Ó, várjál, cucc. Cucc! Egy 2000-es pénz. Ez jó lesz. Oké. Na. Ezeket lehet operálni. Nem úgy néz ki. Ó, viszont ott fönn van valami. Még egy ezres. Ó, meg egy checkpoint. Jó lesz. Ez blokkolt. Mi a szar volt? Új fegyverem van. Az volt. És elég izmi.
Nem, ez special move. De cseréltem a régi bonkot egy új bonkra. Ami egy ilyen shotgun-féle támadást nyom. Ilyen 1500-at sebez kb, hogyha jól eltalálom. Mindenkit vele. Az már sebzés! Ekkorát rám verték! Még egyszer elmondom. Ekkorát rám... Hallod, hülye pók? Gyere ide! A szósz bele itt a nagyobb dolgába. Kivédte. Gyere! Most meghalsz! Nioh 2-ben is folyton ezt csinálták amúgy. Mi valami kis pöcsfos ellenséget oda tettek egy nagyobb mellé, csak azért, hogy zavarjon. Erre nem látom, hogy lehetne tovább menni, viszont oda fel lehet ugrani, bár nem tudom, hogy mi célból. Aha, hogy arra tovább lehessen menni. Jól van. Bár itt volt lépcső is, úgyhogy nem mindegy. Ó, azt viszont föl kéne menni. Feljavított fagygránát. Az jöhet. Egy kis pénz. Várjál, de mégis csak. Áramos gránát. Ezt mindig nem tudom, hogy az mire jó amúgy. Az áramos gránát. Oh, Here we go. That should work. Ó, ez volt a lift. Most lemehetek a lifttel. Eddig hogy tetszik? Én nagyon élem, főleg most az új fegyver. Amúgy szia Ádám. Na, de még mielőtt lemennénk a lifttel. Nyomjuk már meg a checkpointot. Adjad vissza a cuccomat. Köszönöm. Nem, és ott. Majd. Ez blokkolva van. Mi van a Timéziával? Mi lenne vele? Ki van platinázva? Végül van véve.
van platinázva. Gyakorlatilag ennyi. Hát ez ügyes volt. Néha még mindig rossz gombot nyomok meg az interakció gomb helyett hílelek egyet. Add vissza ezt. Igen, nem egyébként volt belőle 5-6 stream a Diméziából. Most az X-et kell meg. Mert eddig egyébként mindig a háromszög volt az interact gomb, de mindegy. Igen, és akkor ezt tudom unlockolni. Ó, igen, értem. Tehát a nagy ajtót most kinyitottam. És akkor erre van lefelé a tovább. Nem, az nem hosszú játék. Az egyik hibája a játéknak, hogy nem túl hosszú. Mert amúgy simán lehetett volna még tolni. Paff. Flame resistance via low. Jó, ott jöttem le. Szia Johnny! És arra nem tudok menni, jó van. Akkor csak erre van a tovább. Szerintem szép lassan belefutunk az első boss féleségbe. Ebbe a pályán. Vagy na, ezen a pályán. Ebbe a pályán. Magyarul is elfelejtettem. Oh, hello! Itt egy ilyen. Beaktiválom, kezdjük innen, ha meghalunk. Nagyon jó. Jönnek a jó kis gránátok. Frost gránát. Erre is kell menni? Lehet amúgy. Bárhogy is legyen, azt megöljük. Aha, onnan jöttem le. Azt hiszem. Próbáljunk meg valami. Az nem OP? Mi nem OP? Aha, oda föl kéne jutnom. Találjuk, hogy... Oh, az előbb beadta. Tíg, milyen messziről beadod? Fegyverem most nem OP? Akkor gondolom lesz majd még valami keményebb cucc is. Ja, hogy ezt most egy idézőjelbe mondtad. Hát úgy eléggé igen. Van... Wow. Vagy...
Warrior Spirit. Most ha benyomom a izét, mert nem tudom már merre megyek. Arra. Jó. Eddig a legnagyobb sebzés azért ilyen 1500 körül volt. Ahogy megcsaptam az egyiket így fullosan. Ó, bazzeg. Jó. Petrification gránát. De bosszon még nem próbáltam ki. De szerintem ami késik nem múlik. A következő. Hát hallod, már a harmadik checkpoint. Már lassan tényleg boss fightnak kell jönnie. Aha. Hát itt még nincsen semmi új. Viszont ha eladom ezeket, pont nem lesz elég ahhoz, hogy szint. De várjál, ott volt egy Revolutionary Speed. Ez már elég a szintlépése. Nem? Kell egy 1000-es, hagyjad már. Megölök kb. 2 ellenséget és megvan. Fájt neki, rárúgtam a falat. Ó, nézd már. Story time. This time it's over for me. The Princess was ransacked. I barely escaped from the guards sent to arrest me. I must disappear and hope that things will one day turn to my advantage. In truth, the timing is excellent. According to my informants, the king is planning a coup de force against the Third Estate. I think it's high time for all of us to go underground with you. Once we're hidden in the catacombs, we can prepare a counter-offensive in peace. Does the Duke approve of this withdrawal? Oh, that fool. He's indecisive as usual. Always busy dreaming about his cousin's crown. But I've prepared the terrain. He will let me do as I please as long as I serve his interests. Ezt felvettem. Hát ezt a pókot megettem. Nem is rácéloztam. Éljen a shotgun. Ott még lejjebb. Mi ez? Csak így kitörött? Takarodjál. Oda. Csak úgy oda át. Hogy... Na. Jó. Mielőtt itt leesnénk. Gyorsan visszamegyek a izéhez. És elköltöm ezt a sok-sok szólt. Egy szintre, és akkor mehetünk tovább. Továbbra is csak a power. Az izom, a damage, az kell. Ja. Erre felé megyünk. Erre van no.
kutyák! Kutyák! Ó, te valami nagyobb kutya vagy. Megrágtak, gec! De megrágtak. Röve kutyák. Megrágtak a földön. Ez új. Ilyet nem csináltak. Ez blocked. Body of spirit. Igen, itt estem le. Na, még lejjebb. Menjünk, kutya. Jó van a kutya hátára szerelve. Vicces. Ja, menjünk. Hol van már boss? Tudja, hogy menjünk erre. Aha. És a másik irányba megyek, akkor mi van? Ugyanaz. Csak lejjebb lukadok ki. Gyere ide! Egy paraszt vagy, te hallod? De most nem azt csináltad, mi? És honnan lehet ide följönni, mert az ott elég mélyen van, az a szakadék. Itt van egy ilyen kapaszkodó, de honnét? Mindegy. Azért én körülnéztem, és akkor ott fönt lyukadunk ki, hogyha a másik irányba megyünk körbe. The Grande Voyager Highway. Oda kéne átjutni. Ó, hogy onnan lentről oda is fel tudok ugrani. Ha? Jó. Erre mi van? Revolutionary Spirit. Igen, oda át tudnék ugrani, de jó az nekem. Én oda átugrok. Jó! Ez. Aha! Ez jó nekem.
Még milyen jó nekem. Estus erősítő. Ups. Modulkulcs. Egy Revolutionary Spirit. És még ott is van valami. Hogyan? Level 3-ig lehet modul helyeket feltolni. Grade 3 a max. Bőven elmentem a izé mellett szerintem. Monsieur Marat's men waged a terrible fight here. Some of these poor men were trampled to death. Te leszel a boss? Te leszel a boss? Meghalt. Hát ezek kapta. Aha, hát arra nem tudunk menni. Hiába bujkált. Ennyi. Hiába bujkált, megtaláltuk. Aha. Lehet oda nem kéne leesni. Aha, nem működik a lift. De legalább itt egy checkpoint. They barricaded themselves in to escape the enemy. The only way through is the hard way. Ne. Ah, jó van. Szerencsére abba. De most még nem tudom megnyomni. Tényleg? Fú, geci. Akkor ezt nem nyomjuk meg. Refuge. Refugee. Look at them, parading around like peacocks. These scoundrels, rotten to their very core. See how they proudly display their vices and shameful privileges, tirelessly working to drag morality through the mud, trampling love itself. The Queen is said to have read your liaison before her husband banned it. It's hilarious, isn't it? I'm not surprised. No matter how hard I worked to denounce their immoral practices, the aristocrats saw my novel as nothing more than a light-hearted bit of fluff. How naive I was to imagine that my pen could slice away the gangrene of their debauchery. Well, fortunately, you have more than one string to your bow, mon capitaine. Open!
hogy te most itt vagy bent. Itt van az emberünk. Marát. Monsieur Marat. Huh? Hey? Who goes there? La diable, je m'attendais. So this is the famous Huntress Diana I've heard so much about. Truly, 'tis an honor, madame. Now let me have a look at you. Oh, you're just as they described. An angel of death. Descended from the heavens to vanquish the clockwork tyrant. Who depicted me this way, monsieur? Mes compagnons, madame. Chief among them is Monsieur Chaudelot de la Clos. They have observed you dispensing justice all over the city. A most expeditious justice at that, as befits the crimes committed by our good king. What a strange machine you are. Nem sok. Gifted with intelligence, clearly. Hát nem egy 120 órás Elden Ring, biztos. Cependant, you are still an automat. Who is your master? Ez kb. Olyan hosszú, mint a Dark Souls 3. Így első körben azt mondanám. It was on the Queen's orders that I came to Paris. The poor thing. To what new level of desperation has her husband's madness driven her? Does she... No, monsieur. What, with you? And you, Monsieur Marat. I serve not a master, but a cause. That of the Duc d'Orléans. The Bourbons, along with... It's high time their sceptre be passed, but now that I think... Look at us. We've been standing around... I must go to the Bastille. We. Such a sad... And what do you want with your creator? This man... What Vaucanson has done. Fair enough. Alas, while I come and go as I please through these tunnels... Impossible. A sanguinary automat is spreading death and terror at the cost of the... Nevertheless... Jó, igen, megölöm, ami itt van lent, csak na, kussoljál el. Na, javítsuk meg a liftet, azt menjünk lejjebb. Explore the depths of the mine, és az lentről jön? Vagy most mi lesz? Ja, lejön ugyanez, akkor még lejjebb. Go down. Be lehet rúgdosni. Egyéb. Nincs egyéb, jó van. Azt hitted, megambussolsz engem, aztán majd jól meghalok. Rögzújted, haver. Neked vannak barátaid. Hiába armorozol, charge heavy-en, akkor nem élet túl. Improved Petrification gránát, ez pont jó lesz majd a boss ellen.
question. Ó, cseszd meg! Még beszélgetnem kellett volna vele. De mindegy. Nem tudok főugrani, nem? Ja, mert hogy itt még van ellenség. Aha, értem. Doubles. Akármit is találok, csak ilyen nulla armoros szarságok. Egy kis egyéb rezisztekkel, meg ilyenekkel, valami mandrin, nem tudom mi volt ez. Mandrin tablet, nulla armor. Loot multiplier, ó, ezzel lehet farmolni. Fasza. Jó, na arra voltam. Cuccos. Arra is voltam. Erre még nem. Resistance, we'll explore the depths of the mine. Szétrújjuk ajtót. Hát szerintem boss fight. The depths. Ó, még nem. Még van itt egy ilyen is. Az előzőt is kihagytam. Upgrade. Upgrade-eljünk modul slotot. Na, már csak 4 kulcs kell és az összes meg lesz. Viszont vásárolhatnánk modult. Rapid cooling for... Várjál csak, nem is kell vásárolni, mert nekem az megvan. Mi lenne, ha beraknám a Endurance modul helyett a Grade 3-as long fúziót. Ja, ez nem az. Azt hittem, hogy a tovább tart az ellenségen a rárakott cucc, de ez nem az. Akkor sajnos Reinforced Armor modul. Plusz 100 armor, mi van? Ezt nem is láttam. Adjad ide! Hülye vagy? Na ná. Így is egy tank vagyok. A plusz 100 armor még jól jött. Charlie, vagy az. Messzel fel ide? Hát ez aztán a felmászás, öcsém. Na figyelj, mert ott is van valami. Aha. Uha, platforming monster.
Aha. Ez már inkább tűnik. Defeat the Centaur. De mindenfelé nézel. Na lássuk. Micsoda? Hallod? Hallod? Micsoda egy csaló vagy? Normális vagy? Szerintem nem. Cseh. Titán defeated. Öcsém, lebérítottam, ott volt rajta a piros jel, hogy el vagy immobilized, és össze-vissza ugrált. Micsoda egy csaló búza. Nem. Azt hiszem ez meghalódott. Kell nekünk egy olyan, hogy 19 darab Improved Frost gránát. Ez tökéletes lesz a következő boss harcokhoz. Na. Ott egy olyan. I must gather the 3 echoes. Nincs meg a 3 echo. Nem tudom kiírni a szarkofáguszt. Itt valamit nem szereztem meg itt a kőbányában. Ja, különben már automatikusan ki is nyitotta volna egyből. Viszont vissza kéne mennem beszélni Maráttal, úgyhogy ezt most meg kéne tenni. Nem tudom, hogy vissza tudok-e menni egyáltalán. Nem tetszik. Nem tetszik, hogy nem enged vissza. Nagyon ergyajző volt, frame drop volt, amikor elkezdett maga alá tüzezni. Jó, hát ez engem innen teljesen kivisz szerintem. Még a question maradt, az elmaradt. Elmaradt. Question maradt, elmaradt. Farms and yards. Ordinary oil vial. Here you are at last. Oh, hello. This is where the path to the Bastille begins. And to think, I would have never thought you'd... Cependant, I would advise you not... The fighting in these tunnels is weak. If you go in there, I'm afraid you would... Delor, I have just one bit of advice. Before going any further, make sure you're not leaving behind any commitments that you've... I shall return to my hide. In these unsure times, you can never... Okay. Tehát ez itt a point of no return, ahogy mondani szokták. Ha innen tovább megyek, akkor ez már az endgame. Upgrades. He! Max level a power! 20 a max egy statban. Ha jó van, akkor mi legyen? Engineering. Affliction multiplier. Armor 20.
Vagy 8 élet. Hát akkor már inkább armor 20, nem? Butik. Szel. 8000 ér. Még 2000 ér. Jó, és akkor vásároljunk Improved Petrification gránátot 23-at. Rapid Cooling Fortifying Counter. Semmi. Ja, a materiál. Aha, de mondjuk a kulcsot nem ad. Jó. Ugye vissza is rakom az improve-os Petrification gránátot ide. Pont jó lesz. És akkor... Aha, arra van az arra. És ha erre megyek... Ez valahogy visszavisz engem az elejére? Neked így senkire mozogtam lapot csak. Hopp. Azaz! Azaz! Itt van egy shortcut a kocsihoz. Na hát Mr. Maráttal muszáj beszélnünk, úgyhogy lehívjuk a nagy liftet. Az hogy? Ott maradt egy loot. Meg ott is. És ott a hanyag munkát végzek. Peaceful block ráadásul. Igazán fontos. Így csak ide azt a liftet. De ne ess se, idióta! Hogy várjál? De figyelj már! Ja, jön az csak lassan. Down. Ezt azóta nem tudom megnyomni. Tavasz. Are you making progress, madame? Yes. Pillanat.
Who laid on this blood-stained... Oh, I suppose you heard about what happened. Indeed. Well, we took in one of the survivors of the mass. Despite his serious injuries... What did he tell you? He kept saying that Lafayette was that the flaxen-haired hero had deliberately... What evidence did... Nothing substantial, unfortunately. It would appear that several volunteers carried a yellow cartridge in most likely a subsequent... These are suspicions. Right you are. Oh, if only I had... Then I'd be able to... I must get to the... Very well, but remember, if you can't start it... Monsieur Marat... There it... Dites-moi... I can be chief among... Not... Members and supporters... Would you be so kind as... In addition to Monsieur de Robespierre... Le Flambeau de Provence. An artful chameleon who skillfully dons every colour of the rainbow. The Marquis de Lafayette... Say no more. They're just the privileged class. With adversaries like them, the king is... Who are your compatriots who... I'm not certain. It's as if all the patriots in the kingdom have already perished. Who is... But it... Jó. Akkor most szépen fogjuk magunkat és visszamegyünk a kocsihoz. Így. Travel. City. Citybe. Mit csinálunk ott? A Dauphin Place-t kell átnézni. Meg itt a quarryba valahol nem szedtem össze az egyik emléket. ...264 balra. Jól van. Álljunk irányba. Merre van az arra? Arra. Come to me, my dear. You're not like the others, are you? You gave them quite a beating. Madame. Why didn't you come sooner, Monsieur? They marched all day on the pop. They were... Then what happened? Shouting. None of the soldiers... No. But he hasn't given... Madame. Do you have it in you? Igen, itt is volt egy láda, ami nem nyílt ki.
ami még mindig nem nyílik ki. Yellow cartridges. A conspirator's secret sign. There was most certainly a conspiracy. There's no doubt about that. But those involved shared the same fate as the rest of them. I should keep looking around Place Dauphine. Not even the commanding officer was spared. Okay. Lafayette didn't hand over his army to the king. This must certainly be Colonel Armand. I should keep looking around Place Dauphine. A headquarters at the Pont au Change. By all appearances, it's not official. Most likely an underground hiding place that can be entered from the riverbank. I'll try to track down Capitaine Lefebvre. If he and his men withdrew to the Société des Amis des Noirs, he must have gone towards the Châtelet. It would have been a desperate move for certain. I doubt any of them survived the retreat. Hát nézzük. Find the secret headquarters. A titkos főhadiszállás. Nem mentél sokra. Az a titkos főhadiszállás, ez valahol lent van. Ez lent a parton. És mi a szitu Captain Lefebvre? The poor souls. They died just steps from their goal. York. What does that mean? Châtelet Sewers. Sewers. Képzeld, én is tudok ám erőset lőni. Láttam ám, hogy be lehet törni a falat. És mivel nem arra kell menni, ezért meg is lesz. Mit vettünk fel? Mert még nem írta ki. De mikor szeretnéd kiírni, hogy mit vettünk fel?
Essencia. Ott a mini lukon. Biztos, hogy hülyét kapok. Hello! Unlock! Jó, shortcut ki van nyitva. Érdekes. Jó akció volt. Hello. Y-O-R-K. Good. The lock opened. The headquarters. This place must be studied carefully. This document bears the signature of the Marquis de Lafayette. All of this was carefully orchestrated. Token, yes. Travel. Luxemburg. Lafayette. Lafayette-tel dumálunk egy sort. Traitor Lafayette. Sure. Monsieur le Marquis. I'm listening. Monsieur le Marquis. Oh, just... You are accused of having delivered the troops who had gathered in the Place Dauphine. Calumny. This is nothing less... Save your breath, General. The rumor is true. I can prove it. I know that you raised the National Guard for the sole purpose of taking command of it. There was nothing spontaneous about... Do you have any... I do. I have the manifesto. Bon sang. Why resort to this manipulation? You must understand what I have done. I wanted to stop this massacre while protecting the Queen and the Dauphin. In the name of the people, Aegis. But an actual uprising of the people would have inevitably led to disaster. Only professionals... Who were your accomplices? My brothers in arms. The brave men who at the Battle of Yorktown... Alas, we thought we would but... Some accuse you of harboring a lust. These aspersions are all too familiar to me. But tell me, when I had seasoned troops at my command, and the people sang... No. Though I readily admit that I Lieutenant Genet. Voila. Now, however, so I ask you, and to give me... C'est entendu. Aegis, by doing this... Oh, can you tell me where I can find my detractor? I cannot tell you anything. Oh, no matter. I will not let this serpent continue to vilify me. I shall get redress for these aspersions. Do as you wish, General. General. Oh. You are a... From Marat. Marat. It's... if I'd gotten hold of him. Me. I see the Duc d'Ault from exile. But I don't... Goodbye, Monsieur.
És ennyi. Most akkor maradtal kell beszélnem? Monsieur Marat. Oh, nem kell. Madame? I'm surprised to find you here. Didn't you know? The Duke's allies are always in. Some even say that we have up... What do you want from... To tell you the truth, I can't wait to hear what you've discovered. And I was afraid you might leave me in the... You can never be too cautious these days. You were right. Aha! But he had no intention of handing his goal was to raise an army and command... It doesn't matter. These troops would have allowed him to crush the Patriots. He lied to the people. He lied. All I need is for you to give me the proof. I have no proof, monsieur. Your word. What good is your word? Do you think I can convince people? Believe me, I have tried. No, it's useless. I must admit defeat. We will have either the King or Lafayette, one despot or another. In either case, and I will abandon, I have no other... Lil Horvi. Szia! Köszi a követést! Neked is kellemes időtöltést kívánok. Most ez kész lett, de most akkor van még tennivaló, vagy nincs? Ja, megnézzük. Travel? Elfogyott. De az igazság, hogy azért fogyott el, mert a kőbányában nem találtam meg az utolsó embert, mi? Jó lenne tudni, hogy van-e free roam a játék végén, vagy jön a New Game Plus, vagy The End, vagy valami. Csak hogy olyan lehet-e clean-upolni. Mindjárt megnézem, már nem? Mi ez? STEELRISING free roam. Aha. Hát... Itt azt mondják, hogy nem lehet. Sajnos. Az nem jó. Az nem jó. Na jól van. Viszont a helyzet az, hogy mindjárt éjfél van. Úgyhogy szerintem most van itt az ideje, hogy ezt abba hagyjuk. És majd folytassuk legközelebb. Mert holnap úgyis korán kell kelnem, be kell mennem a gyerekhez az iskolába, mert kis adminisztrációs teendőm van. Jó, na, hát mindenkinek köszi szépen, hogy itt volt. További jó cakát. Mindenkinek, aki még ébren van. Haladtunk nem keveset. Lett egy új fegyverünk. És shotgun kalapács. Mindent szétlőtt. És legközelebb is nyilván ezzel fogunk tovább menni, aztán
akárki jön szembe, az ezt kapja az arcába. Pincsi. Jó, na. Ennyike. Gyertek Discordra, meg minden. Jó, na, sziasztok! Jöjjetek el!